Hello, sziasztok, én itt LMG-ben 137 volnék, és ez itt a legelső vlogom lenne. Elnézést, ugye Minecraft-tal indítottam, mert hát először azt vettem fel, de mindegy, először is arról lenne szó, amit elmondtam előző videóban is, de még egyszer elmondom. A videóim közül lesznek legtöbbször gameplayek, lesznek pedig még vlogok is, ilyenek, meg segítések, mondjuk, hogy hogyan használjuk a Frapset, Bandicam-et, Action-t, vagy egy videó megvágó programot. Először is, most arról beszélnék, hogy milyen fajta játékokról lenne szó. Hát a gépemre egy izom gép, mondjuk úgy, szóval Counter-Strike, lehetséges, ugye Minecraft, amiről már volt is videó, de az laggol, és még Raymanről lenne szó, Assassin's Creedről, meg FIFA-ról. Logokba, hogy milyen meg unboxingok lennének, mondjuk Gamergear, vagy Flash, szerintem egy jó ideig nem lesz, nem is akarok, mert ez tök jó. Hát kb. Ennyi is lenne akkor, amit ezt szeretnénk mondani. Hát én LMG-ben 137 lettem volna, ha tetszett, like, iratkozz fel. Ha további videót akartok, akkor iratkozzatok fel, plusz like. 15 like-nál lesz Assassin's Creed gameplay. Hát akkor én LMG-ben lettem volna, sziasztok!